Béla, teljes, fehér hó, jöjjön kedves téla hó, minden vidám ének hangja száll, minden jóban minden jó, piros álmok olyó, jöjjön hozzánk, járuljáj, kedves öreg téla hó, nagy szakálló téla hó, jó Klódiót reggelt a zsákja, kis tízet megtelik, megtölti a télapó, ha üresen látja. Ügyes vagy! Ügyes vagy, most a gólya kilicét, jó? Jó. Gólya, kilice, mi történetben vad, török gyerek megvágta, magyar gyerek gyógyítja, síppal, dobban, nádi hegetővel. Na még egyszer? Gólyát még egyszer? Melyiket? Mit szeretnél énekelni? Jakos. De akkor énekel te is, jó? Órás. Apa. Lehet? Húra, fejhes, fejét, hó, jöjjel, kedves téla hó, minden vár, vidám ének hangja száll, van Van minden jó. piros jöjj el hozzánk, várunk el, kedves öreg téla hó. Szeretnéd megnézni? Hogy kéred szépen? És apát is kér meg. És Beci, hogy hívnak téged? Tati. Milyen Berti vagy? Bitman Berti? Igen. És kit szeretsz a bölcsiben? Eriket? És még kit szeretsz? Gergőt. És ki szokta cserélni a pelenkádat? És Berti, mit mondott neked Supi, amikor ebédeltél? Berti, még egyél, azt mondta? Igen. Mondd, hogy igen, Petya. Mondd, hogy nem? Jó. Nem? Jó. És ki volt itt ma nálad, Berti? Kivel játszottál? Timi, bizony. Timivel, igen. És milyen színűek az autók ott előtted? Milyen színűek az autók? És még tovább? Narancssárga, szürke, fehér, igen, piros, nagyon ügyes vagy. Mit jelent a piros lámpa, Berti? Ne huncutkodj, mit jelent a piros lámpa? Mit jelent a zöld lámpa? És
mit jelent a sárga lámpa? Egy. Mit jelent az, hogy mindjárt? Mindjárt, gyere. Mindjárt gyere, igen, mindjárt jöhet. Mi volt még, amit úgy szeret mostanában? Nem is tudom. Ez a mhm. Pedig így. Szeretnéd megnézni? Akkor köszönj a fényképezőnek, hogy pápá. Papa. Mondd, hogy puszi. Puszi. Pusz, pusz. Pusz, pusz. Puszi. Puszi. Mondd, hogy jó éjszakát. Puszás. Mondd, hogy aludj jól. Jó. Mondd, hogy szép álmokat. Puszás. Ügyes vagy. Puszi. Puszi.